új bölcsöde Máriapócson ebben a hónapban nyitott, és már is teltházzal működik a görögkatolikus egyház által működtetett intézmény. Szűrés, gyógyítás, utókövetés, komplex feladatok elé néz Weber Ágnes, a Vármegyei Kórház onkoradiológiai osztályának új vezetője. Éjjel-nappali posta, az országban elsőként Nyíregyházán nyílt 24 órás ügyféltér. Néhány hete kezdte meg működését, de már is megtelt a 24 fő befogadására alkalmas új görögkatolikus bölcsöde Máriapócson. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Az intézmény megáldása alkalmából szervezett rendezvényen Simon Miklós, a térség országgyűlési képviselője úgy fogalmazott, a közelmúltban 17 bölcsőde és 10 óvoda épült vagy újult meg közel 7 milliárd forint értékben. De ha ehhez még az iskolákat érintő beruházásokat is figyelembe vesszük, akkor több mint 10 milliárd forint értékű támogatás érkezett a választókerületbe. Az ebéd utáni alvás időben már csak Mira és Zsombor van ébren az Angyalka csoport tagjai közül. 2024 áprilisában kapta meg működési engedélyét az új Máriapócsi görögkatolikus bölcsőde, amelyet Szocska Ábel megyés püspök áldott meg ünnepi ceremónia keretében. Az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Az eseményen a polgármester úgy fogalmazott, jó ötlet volt átadni az egyháznak az intézményt. Eltelt egy 5-6 év, és a görögkatolikus egyház vett át az oktatási rendszerünket, tehát az óvodát, iskolát, most már bölcsödét, és nagyon szépen fejlődnek, meg vannak a szülők elégedve, ezáltal az önkormányzat is meg van elégedve, és tényleg hálával tartozunk nekik, hogy jó kezekbe került. Simon Miklós, a térség országgyűlési képviselője azt mondta, a rendszerváltás óta nem volt példa ennyi beruházásra az óvodák és bölcsődék építése, illetve felújítása tekintetében. Emlékeim szerint 17 új bölcsődét építettünk, illetve újítottunk fel a Fidesz-KDNP kormány és az Európai Unió támogatásával. Ez mintegy 5 milliárd forintba került. De jó szívvel tettük, hiszen ez az első lépcsőfok, amikor a gyermekeink nevelésébe a közösség, akár önkormányzat, egyházközség bekapcsolódhat, azáltal, hogy bölcsődét üzemeltet. És ezen kívül mintegy 10 óvodát újítottunk fel, illetve épült az elmúlt évtizedben. Ez mintegy 1,5-2 milliárd forintba kerül. Ilyen formán a közvetlen nevelési intézményekre fordított összeg mintegy 7 milliárd forintot tesz ki. A képviselő hozzátette, ha az iskolákat is beleszámoljuk, akkor jóval 10 milliárd forint feletti az az összeg, amit oktatásra, nevelésre fordított a kormány a választókerületben. A rendezvényen a miniszterelnökség képviseletében részt vett Soltész Miklós, aki úgy fogalmazott, 2010 óta folyamatosan nő a bölcsödék száma. 2010 óta több mint kétszeresére növekedett a bölcsödei férőhelyek száma az országban. Hatalmas nagy dolog ez, hiszen amikor átvettük a kormányzást 2010-ben 32 000 férőhely volt, most meg már 65 000. És ezen belül, hála Istennek, nagyszerűen elindultak az egyházi fenntartóknak a bölcsödéi is. Hogyha fenntartói helyet nézünk, hogy hány bölcsöde van szerte az országban, azok közül 7%-ot, több mint 200 helyet az egyházak tartanak fönn, összesen 3000 gyermeknek, a pici gyermeknek a nevelését vállalják. A Máriapócsi bölcsőde két csoportszobája mintegy 100 négyzetméteren pár hét alatt elérte a maximális 24 fős létszámot, mondta el az intézmény vezető. Jelenleg Máriapócsi gyermekek járnak a bölcsődébe, de az ellátási területünk egész Szabolcs megyére vonatkozik, tehát bárhonnan tudunk gyermeket fogadni, amennyiben szabad férőhelyünk van. A Noé bárkájára emlékeztető épület Európai Uniós forrásból mintegy 420 millió forintból épült meg. Rohamosan fejlődő terület a daganatos betegségek kezelése, amivel a Vármegyei Kórháznak is lépést kell tartania. Erről beszélt Weber Ágnes, az onkoradiológia frissen kinevezett osztályvezető főorvosa.
Hangsúlyozta, a részlegnek nem csak a diagnosztikában és a gyógyításban kell kiemelkedőnek lennie, hanem nagy szerepet kell vállalnia a szűrőprogramokban is. Évente jellemzően több mint 1500 embernél diagnosztizálnak daganatos megbetegedést a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei oktató kórház onkoradiológiai osztályán. Emellett csak nem 400 visszatérő pácienst is folyamatosan kezelnek. Az intézmény 1993 óta működő részlegét a kezdetekben Erfáj József szervezte meg, aki egészen az előző év végéig vezette az osztályt. Nyugdíjba vonulása után Weber Ágnes örökölte meg a pozíciót. A főorvos 35 perc című műsorunkban azt mondta, a tudomány terület rohamosan fejlődik, amivel egy vármegyei klinikai központnak lépést kell tartania. Nagyon fontos szerepe van a megyében, nem csak a betegellátásban akár, ugye, hanem a betegutaknak a megszervezésében, hogy a betegek, ha bármilyen szűrésen kiemelődnek, akkor megtalálják a megfelelő betegutat, eljussanak a megfelelő központba, megkapják a kivizsgálás után a megfelelő kezelést. Én azt gondolom, hogy a szűrés kapcsán, amit nem győzünk elégszer mondani, meg is kell találni utána a kiszűrt betegeknek az útját, hogy eljussanak a megfelelő helyre, kivizsgáljuk őket, és megkapják a terápiát. Én azt gondolom, hogy ebben a megyében, miután ez nem egy kis megye, és tudva levő, hogy a megyében takkórházak működnek, nagyon jól együtt lehet dolgozni a takkórházakkal, és fontos is megtalálni velük a kapcsolatot és a megfelelő hangot, hogy mindenki a saját rendszerének megfelelően, saját szintjének megfelelően ellássa a beteget, de hogyha kell, akkor azonnyomban tovább is küldje a központba. Weber Ágnes hangsúlyozta, a vármegyei kórház onkoradiológiáján egy betegnek sem engedik el a kezét, azoknak sem, akiket tünetmentesnek vagy gyógyultnak nyilvánítanak. Utókövetésük életük végéig tart. Van egy kevésbé szerencsésebb dolog, egy olyan lehetőségünk már, ami az utóbbi éveknek a fejlődése kapcsán vezetett el ahhoz, hogy krónikussá váljanak ezek a betegek, hogy rendszeresen kezelésben részesülnek. A betegségüket tulajdonképpen kontrolláljuk, vagy esetleg tünetmentesek, és azt akarjuk a kezeléssel, hogy ne is üsse fel a fejét a daganat a későbbiek folyamán se. Ezek a betegek évekig járnak hozzánk aktív kezelésre. A modern kezelések között meg tudnám említeni a biológiai célzott terápiákat, az immunkezeléseket, melyeket a betegek évekig kaphatnak és kapnak is az onkológiai osztályunkon. Weber Ágnes hozzátette, a vármegyei kórháznak hatalmas szerepe és felelőssége van abban, hogy szemléletváltás történjen a lakosság körében, és minél többen vegyenek részt a különböző szűrővizsgálatokon. Megnyílt az első éjjel-nappali posta Nyíregyházán. Az új ügyféltérben automatizált szolgáltatásokat vehetnek igénybe az ügyfelek. Többek között csomagok feladása és átvétele, postafiók bérlés, valamint hivatalos okmány és jármű ügyek is intézhetők. A nyitvatartási időn túl kártyaleolvasó használatával juthatnak be az ügyfelek a 024-es zónába. A 024-es zónában az itt elhelyezett kártyaleolvasó, illetve QR kód segítségével lehet bejutni. A kártyaleolvasó bármilyen mágnes csippal rendelkező kártyával működik, a mobiltelefonok segítségével pedig a QR kódot lehet leolvasni, és az fog egy kódot kiadni, amit a billentyűzet segítségével rögzítünk, és ez biztosítja a belépést a 024 órás zónába. Az ország első éjjel-nappali postája nyílt meg áprilisban Nyíregyházán. A szolgáltatások egy része így a nyitvatartási időn kívül is hozzáférhetővé vált. A 024-es zónában többek között csomagautomatát is elhelyeztek, de akár hivatalos okmány és jármű ügyek is intézhetők az ügyféltérben. Ehhez nincs szükség kezelő közreműködésére, az igénylés egy speciális automatán keresztül történik.
A szolgáltatások körébe beletartozik a csomagautomata szolgáltatás igénybevétele, amely küldemények kézbesítését és feladását is lehetővé teszik. Beletartozik egy bankjegykiadó automata, éjszakai fiókbérleti szolgáltatás igénybevételére van lehetőség, és egy speciális kioszk automata is igénybe vehető, amelyen hivatalos és okmányügyek is intézhetők ügyintéző közreműködése nélkül, illetve ezen kívül postagéz borítékok automatából történő árusítása is történik az ügyféltérben. A belépéshez szükséges kártyaleolvasó használata a nyitvatartási időn túl szükséges. Az eszközt hétfőnként 19 óra után, kettől péntekig 18 óra után, szombaton pedig 12 óra után kell használni az ügyféltérbe jutáshoz. A postavállalat közlése szerint a legforgalmasabb postákon indítják el az éjjel-nappali szolgáltatást. Az állami cég országszerte további 12 helyszínen tervezi ehhez hasonló 0-24-es zónák nyitását. Lépcsőfutó versenyt rendezett a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei katasztrófa védelmi igazgatóság. Az esemény 18. alkalommal szervezték meg. A tűzoltók 20 kg többlet súllyal 9 emeleten futottak fel a Bánki Donát középiskola külső lépcsőházában. Idén 8 csapat és 9 egyéni versenyző indult a vármegyei bajnoki címért, a leggyorsabbak az országos fináléba jutnak. Futam előtti eligazítás. Hivatásos és önkéntes tűzoltók várják az idei lépcsőfutó verseny rajtját. A megmérettetésen két fős csapatban és egyéni kategóriában is indulhattak a résztvevők. A vármegyei fordulót 4 év kihagyás után 18. alkalommal szervezték meg Nyíregyházán. A bajnokság célja, hogy versenykeretek közt is felmérjék azt az extrém fizikai igénybevételt, amely a speciális tűzoltói beavatkozásokhoz is szükséges. Minden tűzoltó elvárás, hogy jó fizikummal, megfelelő állóképességgel rendelkezzen. Szinte minden vármegyei településen vannak szintes épületeink, tehát szükség lehet arra, hogy szinteket kell legyőzni, és nyilván társadalmi elvárás az, hogy a tűzoltó megfelelő fizikai állapotban, megfelelő terhelhetőséggel legyen, és meg tudja menteni az életeket, a vagyoni kárt meg tudja előzni. Ők az első versenyzők. A résztvevőknek a Bánki Donát Műszaki Középiskola külső lépcsőin kell felfutni, ami 9 emeletet és pontosan 191 lépcsőfokot jelent. Ráadásul mindezt több mint 20 kg túlsúllyal, teljes légzésvédelemben, mászóövvel a derekukon, két darab tömlővel a vállukon kell teljesíteni. A tűzoltók között van olyan, aki már évek óta rendszeres résztvevője az ilyen sportversenyeknek. Nem csak hazai, hanem nemzetközi bajnokságok dobogós helyezettje is. Több alkalommal is indultam már ilyen lépcsőfutó, illetve tűzoltó versenysportokban. A Magyar Tűzoltó Sport Egyesülettel külföldön szoktunk szerepelni, ahol eredményes résztvevői vagyunk a nemzetközi versenyeknek. Tavaly éven 2023-ban Olaszországban a kategóriám első helyét sikerült megszereznem. A magyarországi lépcsőfutó versenyeknek pedig több alkalommal voltam résztvevője. 2016. február 10-én szereltem fel, és 17-től gyakorlatilag folyamatosan részt veszek ilyen jellegű rendezvényeken. A vármegyei forduló legjobbjai az országos döntőbe jutottak. Egyéniben a hivatásosoknál a kisvárdai Nagy Péter teljesített a legjobban, a leggyorsabb csapat pedig a nyíregyházi lett, Ungi Donát és Oszlár Gábor összeállításban. Idén 80 éve 1944. április 16-án kezdődött el a vidéki zsidóság összegyűjtése, kényszerlakhelyre költöztetése. Félmillió magyar zsidó és több mint 1000 újfehértói izraelita esett áldozatául ennek az időszaknak. Az Újfehértó Zsidó Múltjáért Kulturális Egyesület kiállítást rendezett az ő emlékükre Újfehértó közösségi szolgáltatóházában. A Szól a kakasmár kezdetű zsidó népdal az, amelyet az átlagember fel tud eleveníteni, ha a zsidó zenéről esik szó. Nem véletlen, hogy csupán ez az egyetlen dal maradt meg a zenei emlékezetben. Somos Péter saját családja történetével nyitotta meg a tárlatot, mely rávilágít arra, hogy a családok elpusztításával egy nép, egy kultúra és annak értékei tűnnek el, szinte maradéktalanul.
úgy hiszem, hogy én ehhez kicsi vagyok, hogy én ilyenekbe belemerüljek. Megint csak a saját dolgaimról, és az, hogy mi történik a világban, arra se nekem, úgy hiszem, se nálam nagyobbaknak nincs ráhatása. Megbolondult a világ, lásd a legutóbbi izraeli lövöldözést. Tehát ezen csak sajnálkozni lehet és aggódni, de én nem hiszem, hogy ezt a kis emberek befolyásolni tudják. Szoka Margit, az Újfehértó zsidó múltjáért kulturális egyesület elnöke hívta életre a kiállítást. Saját kutató munkájának köszönhető, hogy ezek az iratok és tárgyak egy helyen állítanak emléket a zsidó családoknak. A tárlat létrejöttének miértjét Grósz Andor gondolataival fogalmazta meg. Nem szabad hagyni, hogy a holokauszt, amely nem csak a zsidóság, hanem az egész nemzet tragédiája is, kikerüljön a tudatunkból. Újfehértó egy nagyon nagy létszámú zsidósággal rendelkezett. A 18. század közepén érkeztek először ide zsidó bevándorlók Galícia területéről, majd a létszámuk folyamatosan növekedett, és a vészkorszak idejére elérte a több mint 1300 főt. Tehát egy nagyon meghatározó, gazdaságilag, kulturálisan, társadalmilag meghatározó közösségről beszélhetünk, és ez a kiállítás gyakorlatilag ez hagyomány szinten működik már a településen, hiszen közel 10 éve kezdtem el a zsidóság kutatásával foglalkozni, és rendszeresen szervezek konferenciákat, illetve kiállításokat. A rendezvényen köszöntötte a vendégeket Baracsi Endre, a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei közgyűlés alelnöke, aki többször is megfogalmazta azt az üzenetet, hogy a történelem ilyen módon nem ismételheti meg önmagát. Nem csak az emléknapokon, hanem minden nap ott kell, hogy legyen, akár a közbeszédben, akár pedig a lelkekben, hogy ez pontosan azért, hogy ez még egyszer ne történhessen meg. És ezért fontos az emlékezés, és ezért fontos az emlékeztetés, mert a zsidóság lényegében teljes mértékben megszűnt létezni, legalábbis itt a vidéki zsidóságról, hogyha beszélünk, a deportálások és a gettósítás következtében, és ezáltal nem csak emberek haltak meg, nem csak családok tűntek el, hanem ezeknek a családoknak nem született gyerekük, nem lehettek utódaik, nem lehettek olyanok, akik tovább viszik azt a kultúrát, azt a közösségi életet, azt a vallási hitéletet, amelyen lényegében részei és kovászai voltak egyes településeknek, így például Újfehértó közösségének is, és ez egy pótolhatatlan veszteség. Imakönyvek és eszközök, ételek és régi dokumentumok repítik vissza az időben a látogatót. A kiállítás április 30-ig tekinthető meg. Az Éllovashoz utazik a kisvárdai futballcsapat az NB1 29. fordulójában. Feckó Tamás együttese szombaton a Ferencváros otthonában lép pályára. A forduló további párosítása a következő: Puskás Akadémia Paks, DVTK Debrecen, Kecskemét Mezőkövesd, Fehérvár FC Zalaegerszeg és Újpest MTK Budapest. Edzők számára rendeznek szakmai konferenciát április 27-én Nyíregyházán. Az atlétikai centrumban neves hazai és külföldi előadókat hallgathatnak meg a résztvevők, emellett gyakorlati bemutatók is színesítik a programot. Valamint az edzők munkáját segítő legújabb innovációk is láthatóak lesznek a szakmai napon. Az elmúlt nyáron Budapesten rendezték meg az atlétikai világbajnokságot, amelyet közvetlenül a pálya mellől követhetett végig Tarnóczy Zalán. Az erőnléti edzőként dolgozó szakember így testközelből láthatta, hogyan dolgoznak az edzők és a versenyzők. Ekkor fogalmazódott meg benne, hogy egy szakmai napon kicserélhetnék tapasztalataikat a sportban sportért dolgozók. Rá kellett, hogy keressek azokra a szakemberekre, akik most tényleg a világ élvonalában dolgoznak, és így találtam azt az előadót, a Speedworks brandnek a megalkotóját Angliában, a Jonas-t. Jonas Dodó a Loughborough Egyetem mellett dolgozik, és ott nemzetközi szintű sportolók keresik fel, hogy még jobbá válhassanak, és ők egy olyan mesterséges intelligencia alapú mozgáselemző rendszert fejlesztenek, illetve egy arra épülő gyakorlatrendszert, oktatás módszertant, ami hihetetlen hatékony. És ezt nem csak az atlétikában, hanem a labdajátékokban alkalmazzák, rögbi, de az európai futballban is, kézilabda, tehát bármilyen sportág, ahol a sebesség szerepet kap, ott ennek óriási haszna lehet, és ők igen mondtak a felkérésre. Többször látogattam ki hozzájuk a képzéseikre, és sikerült egy nagyon jó kapcsolatot kialakítani velük, úgyhogy eljönnek Nyíregyházára, és a Speedworks csapat lesz a külföldi sztárelőadó.
Az egésznapos rendezvényen az elméleti előadások mellett gyakorlati bemutatók és kiállítások is színesítik a programot. Az első előadónk a Tesnesi Egyetemről Sáfár Sándor, aki ma Magyarországon a kiemelt akadémiák ellenőrzésében hihetetlen nagy tapasztalattal és tudással rendelkezik, és az innovatív eszközök, módszerek globális rendszerét fogja bemutatni, egyfajta keretbe foglalja az egész napot. Utána pedig egyre inkább gyakorlati bemutatók, majdnem azt mondom, hogy mini kurzus fog következni, hisz a Fit for All, a pulzus hullámelemző rendszer egy olyan magyar szabadalom, ami nemzetközi siker futott be, és legyünk rá büszkék, bízunk benne, hogy alapvetően új információkat tudnak szolgáltatni a jövő edzőinek, és ezt is bemutatjuk, illetve a szünetekben ki is próbálhatják az érdeklődők. Ez egy olyan pulzus hullámelemző rendszer, ami hasonlóan az okos órákhoz, de annál sokkal nagyobb precizitással és pontossággal olyan dolgokat tud megmutatni, ami a regenerációt, alvás minőséget, illetve hát egy edzés után a újra terhelhetőséget tudja megmutatni. Mint Arnóczi Zalán elmondta, a szakmai nap előadásai és bemutatói a későbbiekben is elérhetőek lesznek a résztvevők számára, akik így munkájuk során gyakorlatban is hasznosíthatják majd az április 27-én látottakat, hallottakat. Kedves nézőink, iradunk végén jöjjenek főpíreink még egyszer, röviden. 2010 óta több mint kétszeresére emelkedett a bölcsödei férőhelyek száma Magyarországon. Ezt mondta Soltész Miklós Máriapócson az új görögkatolikus bölcsöde megáldása alkalmából tartott ceremónián. Az egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkár kiemelte, hogy a bölcsödék mintegy 7%-a egyházi fenntartásban működik. Vármegyei klinikai központként lépést kell tartani a tudomány rohamos fejlődésével. Erről beszélt 35 perc című műsorunkban Weber Ágnes, a Vármegyei Oktatókórház onkoradiológiai osztályának új vezetője. A főorvos hangsúlyozta, a diagnosztika és a gyógyító munka magas színvonala mellett a részlegnek kiemelt feladata van a prevencióban is. Megnyílt az első éjjel-nappali posta Nyíregyházán. Az új ügyféltérben automatizált szolgáltatásokat vehetnek igénybe az ügyfelek. Többek között csomagok feladása és átvétele, postafiók bérlés, valamint hivatalos okmány és jármű ügyek is intézhetők. A nyitvatartási időn túl kártyaleolvasó használatával juthatnak be az ügyfelek a 024-es zónába. Önök április 19-én pénteken a Kölcsey Televízió híradóját látták, szombaton Krónikával, vasárnap pedig a Gazdasági Héttel várjuk majd Önöket. Friss hírműsorral pedig szokásunk a szíven jövő héten hétfőn este jelentkezünk, addig is várja Önöket a weboldalunk. Most pedig időjárás jelentéssel folytatjuk, megtudhatjuk, hogy például az időjárás kedvező lesz-e mondjuk egy kiránduláshoz. Én munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Szombaton nagyobb részt erősen felhős ég várható, rövidebb napos időszakokkal, de az ország keleti, északkeleti tájain, vagyis nálunk naposabb idő valószínű. A legmagasabb nappali hőmérséklet 12 és 15 fok között alakul. Vasárnap közepesen, illetve erősen felhős időre van kilátás, szorványosan előfordulhat eső, zápor, néhol zivatar, nagyobb eséllyel a középső és déli ország részben. Napközben 12-15 fokot olvashatunk le a hőmérőkről.